Sziasztok srácok, itt Harcsár és Bundás Kenyér, itt van velem Ulti de Levi és egy jó barátunk Márkó. Sziasztok srácok! Ő itt üdvözöl titeket. Sziasztok srácok, üdvözöllek titeket! Hello! Szóval, Hát engem korábbról ismerhettetek, ugye már nekem volt YouTube csatornám, és mindenkinek köszönöm azt a 25 feliratkozót. És újra nyílik majd a YouTube csatornám. És én mindenkinek nagyon szépen köszönöm, hogy mindjárt megvan a 100 feliratkozó. Azt hiszem, És hogy csináljuk 5-re meg, srácok! hogy 5-re vagyunk tőle, 5-re vagyunk. Csatorna nevem Ulti de Levi. Iratkozzatok fel! szóval ma közös videót fogunk csinálni együtt, és a kamera kezelője nem más, mint Hacker Gamer, vagyis Áron! Nekem is lesz egy csatornám, arra is iratkozzatok fel, majd ha lesz, jó? És Hacker Gamer Srácok, hogy lesz a neve, ugye? titeket, hogy majd nálam is lehet a kamera? Köszi. Szóval, ma egy csomó teleportálás, őrültség is, ugyanúgy körbevezetés lesz. Reméljük tetszeni fogjatok, és már most dobjatok kérlek egy lájkot, amire 3-ig számolok. 1, 2, 3, és ugye most megnyomtátok, és akkor ti, Bundás Kenyér, Ultis, hackerek vagytok. Hát ez jó hosszú név. Elég. Hogyha ti is ilyen hosszú nevet szeretnétek magatoknak, akkor nyomjátok be a lájkot. Ami Milán mondta. És ha még nem vagytok, akkor iratkozzatok fel. Igaz, én nemrég kezdtem a YouTube csatornát, de remélem ez most nagyon tetszeni fog, hisz ez a második videóm! Igaz, most 4-et futottam, de vegyétek 2-nek, most ünnepelek. Szóval, Ulti de Levitől hallhatunk pár menő szöveget. Hellóka! De menő szöveg! Atya úristen! Ide-ott az a lányod, Bianca veled, ne is törődjetek! És Szóval az a lényeg, hogy ma vidit akarunk csinálni, azt akarjuk, hogy meghívjanak minket viditalira. ja? És amúgy srácok, hogyha szeretnétek látni, akkor bocsi, de én nem sokáig fogok ebben a videóban maradni, mert nekem mennem kell ugye mindenfele. Nagyon. Most a Bundás Kenyér az operatőr. Aztán majd Egy jó pár percig. Meg nem ezt akarok ki. Mindegy. én amúgy Azt gondoltam, hogy elteleportálhatnánk oda a templomkert elé, ahol Ulti de Levivel a 4. részben voltunk. Oda fel, oda valahova, nem tudom. Na, akkor teleportáljunk is át. És itt is vagyunk a templom előtt. Igen, szép nagy, ott integet Márkó. Szóval itt vagyunk a templom előtt, ahogy a Ulti de Levi egyik videójában is. Igen. Amikor itt voltak. És amúgy is még kérlek újra, iratkozzatok fel, mert még csak 7 van, de azért iratkozzatok fel, kérlek. Ulti de Levire is nagyon sokat, hogy meglegyen száll. Sajnos vlogunk lesz délután, valahova megyünk be. Most. Sziasztok srácok, megyek haza. Majd nekem is fog nyílni a YouTube csatornám, és a Hacker Gamernek is. Levire iratkozzatok fel, ha még nem tettétek, és Harcsár is van Bundás Kenyérre is. igen, meg majd rám is. Iratkozzatok fel Márkóra, sok sikert kívánunk. Gratulálok mindenhez, sok sikert Neked kívánunk. nálad most a operatőr én szeretnék lenni, jó? Jó. Sziasztok! Hello! Na, most Ulti de Levi az operatőr. Én már ebbe profi vagyok. Hát, De majd rakjátok fel! Hello! Szia Márka! Ott van Márkó. Ki megy el? na jó. Na, menjünk ide az elnévó, mert itt jobban fogom látni. Ha láttátok a 4. részt, és elnevettétek magatokat, ahogy Ulti de Levi fetrengett a földön, azon én is elnevettem, azt én meg is néztem, akkor csapassatok egy lájkot, iratkozzatok fel és kommenteljetek, ha csak Meg kell egy táncolnia. ne csúnyákat, jó? Mert Azokat nem szeretjük. Hosszú távú. ez a Bundás Kenyérnek a telója. És ha meglátja anyukája, akkor Mérges lesz. ő neki... Ja,
Szóval... És nem lesz több videó, szóval, és akkor nem lesz se Fortnite, se Minecraft, Se Roblox. Szóval kérlek, ne ízletesüljetek. Na, és csapassatok egy lájkot. És ezt megint mondom, mert ebből leszik a kenyeret. Amúgy csak azért mondtam, mert hát Basszol a bundás kenyeret. azért, mert jó. Bundás kenyér szöveg. Mert jól hangzik. Bundás kenyéres szöveg, igaz? Aha. Sajnos helyen vannak idegenek, akiket nem látunk szívesen, szóval őket nem tesszük be a videóba, különben agyon basszom magamat. Ne beszélj csúnyán a videó. Nem hallottam! Cső, Márkó! Na, Ott a Márkó. Köszönjük el tőle szépen. De nem áll most mit? Márkó lesz a neve. eddig is az a neve, de minden. Igen, de Youtube-on. Jó, sok sikert a csatornához! Na vissza is tértem egy jó kis elköszönéstől, látjátok. Na jó. Megy! Akkor át is teleportálsz. Ha csinálunk oda le. Na, Ja. akkor várj. Hát, itt Na, is lennénk lent, ahol itt kezdtük is a videót. Ott Aha. kezdtük a videót valahol. Ja. Arrafele. Ott valahol, akárhol, de... Nem tudom, hogy Áron miért táncol amúgy. Én sem tudom, basszus! Ez egy ilyen újos... Az gyönyörű! Ez megvágott. Ezt láthattunk egy gyönyörű vájas dobást. Srácok, így jaj, nem akarom, hogy benne legyenek a segényának. Szerintetek ez így egy jó száj? Mert én szerintem egy jó szájkép. Na? Videót veszünk föl. Akkor gyorsan. Cságeri! Várjátok, most gyorsan köszönünk, addig majd máshol. Majd átugrok máshova. Itt is lennénk. Na sziasztok, ugye én vagyok az megint, és most nem tudom milyen hülyeséget csináljunk e nap. Most megjelenik a nap. Szóval Áron ki tudod találni? Melyik? Én Hacker Gamer? Szóval, ulti nevig ki tudod találni, ma milyen hülyeséget csináljunk a nézőknek? Hú, srácok, hát én most fogok elmenni, ide előtt még gyorsan kitalálom. Szerintem szemetet fogtok szedni. Jó! Nem amúgy. Felőlem lehet? Nem. Én szerintem nem. Még gyorsan azért kiköszönök én magam. Sziasztok, srácok, én elmentem a mai napra. A fiúk meg akármit csinálnak. Vasárnap lesz a Kövi 3-as videónk, remélem ráértek, megnézitek és dobtok rá somó lájkot, be is iratkoztok, ulti de nevire, ne figyeljetek, mondom rá, ne figyeljetek! Nem figyeljetek rá, hogy csak a Győrű. mellékszereplők. Na, hát akkor én mentem. Srácok, sziasztok. Leállítódott? Na sziasztok, Na. visszatértünk, sajnos Ulti de Levi már elment. Uh-huh. És nagyon bánom, pedig Elment. ő jó barátom, és persze Hacker Gamernek a legjobb barátja, szóval na mindegy. Közben találjuk ki megint, szóval ugyanez a kérdés. Milyen hülyeséges baromságot csináljunk ma? Hát, írjátok meg kommentben, akármit, hashtag sajt, vagy akármit, még talán Ulti de Levi is fog a kommentbe írni. Nem Jó, tudom, most akkor- miért üvöltött így? Akkor egy fog írni. Ja, hogy Rájuk ne figyeljetek, agyatlanok! elég így voltak. Na, hát, ennyi lett volna ennek a mai. Na, akkor ennek a videónak vége van. Köszönjük, És hogy itt voltatok. elnézést a megállításért, a kettő hülye beleavatkozott, de... Na, akkor sziasztok, srácok!
Esetleg holnap még fel tudunk venni videót. Szevasztok!